Mit kell nézni? Mit kell nézni? Fordulj meg, Ibró! Rossz irány. Kiezzedik rejét. Jaj. De szép. Nagyon gyönyörű. Nem tudom. Összes jányáért ide fotózkodni, figyelj. Majd meghagyom. 21. generáció, itt van a 21. század. Elmondta ruhába próbálom meg. Hát ez nagyon buja. Nagyon szép, gyönyörű. De nagyon szép. És akkor, Mennyire kidolgozott, nézd. és akkor ebben nem lehet fürdeni? Nézd, ott rendőrök is vannak. Próbáld meg. Nem pártunk ide, hajrá. Nem váltasz ki? Nem. Jó van. Claudia, mi történt veled? Leültem volna fotózkodni, mint az öcsém, azt telibe lefosott egy madár. Foj, de undorít. Segíts már! Jó van, mindjárt letörlöm. Várj, csak mint a fiad páváskodik. Fiam? Páváskodsz? A gondolkodó. Ez jó? Várja, Klau, töröljük le azt a kulát. Jó alaposan kipály. Hát baszki. Nekem Hát basz meg. csippanj le. Kurva galamb, az volt. Klau, azzal mi történik, akit leszarnak a Trevik útnál? Ha remélem kurva nagy szerencsém lesz egész évben. Akit leszarnak a Trevik útnál, az jó. A galambok. Tessék. 3-ra. Jobb kézzel kell a bal vállat ujjat. Micsoda? Nem tudom, azt hiszem, hogy kell. Na? Tessék, jobb kézzel a bal vállat fölött, jobb kézzel. 1, 2, 3. Forintot a kútba. Gyerekek? Mi ott vannak? Hát nagyon... Jobb kézzel kell bedobni a bal vállatot. Forintot a fölötte. kútba. Várják, Lau, hol van? De itt nem lehet cigizni, tudtad? Nem? Ki van írva? Tényleg? Ez most Bal vállam fölött jobb kézzel. Na, hol van kiírva? Sehol. még hülye olaszoknak mennyi pénzbe jön ebből? Meglepődnek a forintot. Na, jobban, amivel? Sokkal. Aha. Már legyen szerencsém. Jobb kezedtel a bal vállat fölött be kell dobni, vagy már bedobtad? Már bedobtam. Én még kívántam. Nem akartam ülni, de ezt vissza. Ne ülj oda. Valahogy így. Nagyon vagy. Be ne essé. Mennyit mondtam? 1735.
Igen. Egy 7-30. Két magányos nő állott a sarokban. Sarkon. Ő kicsoda, Claudia? A Pantheon. Akkor meg ott édesanyám. Ki az az édesanyádod? A kék kabát. Albergo Abruzzi. Ja? Mivel akartak megfűzni? Mivel? Kávéval vagy reggelivel akartak megfűzni. Igen, erre is sokan kíváncsi. Ez is belépős? Igen, de ide nem vettem belépőt. Tudom, tudom. De aranyos billegős. De kezdjük előről. Jé, nézzétek már! Egyiptomi feliratok. Egyiptomi oszlopok. Oszlopok? Lopok, nem gondoltam. Biztos lopták. Megnézzük? Sorry. Pantheon. Sento un messaggio che mi una domanda. Szeretnél valamit? Nem. Hol vannak a gyerekek? Az obeliszk előtt. Aha, látom a napon.
Visszafelé nem tiramiszuzunk. De. Az a jó hely senki. Én is itt vagyok. Le la papagája.